Sziasztok! Üdv újra NetTanács csatornán! Ma egy olyan témába merülünk bele, ami mindannyiunkat érint. Mégpedig szó szerint, hiszen mi is benne keringünk. A naprendszer. Ez a hatalmas kozmikus gépezet, amelyik otthont ad a Földnek, és amelynek minden egyes porszemcséje egy 4,6 milliárd éves történet darabkája. Ehhez egy magyar ismeretterjesztő enciklopédia Földünk sorozatának a Naprendszer című fejezetét hívjuk segítségül, hogy megértsük, honnan jöttünk, hol vagyunk, és miért nem vagyunk talán egyedül. Ez a csatorna a ti visszajelzéseitekből épül, minden like, hype, komment és feliratkozás üzemanyag a folytatáshoz, és ezzel segítesz a legtöbbet, hogy az algoritmus másokhoz is eljuttassa a videót. Ha pedig úgy döntesz, hogy mecénásként is támogatnád a munkám, erre a csatornatagság, a szuperköszönet és a Ko-fi segítségével van lehetőséged. Na, de nézzük is a mai anyagot. Miért pont itt keringünk? Képzeld el, hogy visszamész 500 évvel az időben. Mindenki, de tényleg mindenki azt gondolja, hogy a Föld áll a mindenség közepén, a nap meg szép kényelmesen kering körülöttünk. Logikus, ugye? Hiszen reggel felkel, este lemegy, mit kell ezen bonyolítani? Na de aztán jött egy lengyel csillagász, bizonyos Kopernikusz, és 1543-ban közzétett egy művet, amitől az egész emberiség világképe felborult. Nem a nap kering a Föld körül. Pont fordítva, mi keringünk a nap körül. És nem egyedül, 8 másik bolygó is osztozik velünk ezen a kozmikus körhintán. Na jó, itt rögtön meg kell állnunk egy pillanatra. Az enciklopédia, amiből dolgozunk, még 9 bolygót említ, mert a Plutó akkoriban teljes jogú tagja volt a klubnak. De a helyzet az, hogy 2006-ban a Nemzetközi Csillagászati Unió átírta a szabálykönyvet, és a Plutót lefokozta törpebolygóvá. Erről majd részletesebben is beszélünk, egyelőre maradjunk annyiban, ma 8 bolygó kering a napunk körül, és mindegyik elliptikus, vagyis enyhén tojásdatpályán halad, nagyjából ugyanabban a síkban. De miért éppen így? Miért nem szállnak szét a bolygók össze-vissza az űrben, mint labdák egy biliárdasztalon? A válasz egyetlen szóban. Gravitáció. A nap annyira masszív, hogy a gravitációs vonzása tartja össze az egész rendszert. A bolygók, a holdak, az aszteroidák, az üstökösök, minden engedelmesen kering körülötte, mint egy hatalmas, láthatatlan pórázon. A nap tömege mintegy 750-szer akkora, mint az összes bolygói együttvéve. Ez nem elírás, 750-szer. Gondolj bele, ha összegyúrnád a 8 bolygót egyetlen gombóccá, az még mindig nevetségesen apró lenne a naphoz képest. Mi tartja működésben ezt az egész rendszert? A nap nem egyszerűen egy nagy, fényes golyó az égen. A belsejében egy olyan nukleáris kemence dübörög, ami másodpercenként 600 millió tonna hidrogént alakít héliummá. Minden egyes másodpercben. Ez a magfúzió az, ami energiát termel. Fényt, hőt, sugárzást. És ez az energia az, amit mi napfényként érzékelünk, ami melegíti a bőrünket, és ami lehetővé teszi az életet a Földön. Na de figyelj! Ha a nap magjában most hirtelen kialudna ez a kemence, mondjuk egyszerűen elfogyna az üzemanyag, azt mi a Föld felszínén nem éreznénk azonnal. A napfénynek körülbelül 8 perc kell, hogy elérje a Földet, szóval 8 percig még minden rendben lenne. De a gravitáció? Az maradna. A bolygók tovább keringenének. A hőt illetően viszont más a helyzet. Az enciklopédia szerint mintegy 10 millió évnek kellene eltelnie, mire a nap magjából felszabaduló energia végleg kiapadna a felszínen. Maga a nap tehát egy lassú, méltóságteljes energiaraktár, ami nem kapcsol le egy gombnyomásra. A nap ráadásul nem csak vonzza, hanem aktívan kommunikál is a rendszerével. A napszél, ez az állandóan áramló töltött részecskék folyama, végig száguld a naprendszeren, és ezért látjuk az üstökösök csóváját mindig a naptól elfelé, nem pedig mögöttük a pálya mentén. A napkitörésekkor pedig vörösen izzó hidrogénplazma lövel ki az űrbe, akár több százezer kilométeres ívekben. Ezeket a jelenségeket csak napfogyatkozáskor lehet a Földről szabad szemmel látni, de a modern űrteleszkópok már folyamatosan figyelik. Kőzetvilágok. A belső bolygók birodalma. A nap közelében 4 kicsi, sűrű, kőzetes bolygó húzódik meg. A Merkur, a Vénusz, a Föld és a Mars. Ezeket Föld-típusú bolygóknak nevezzük, mert hasonlítanak a mi otthonunkra, legalábbis alapanyagukban.
Mindegyik szilárd felszínnel rendelkezik, mindegyik viszonylag kicsi az óriásbolygókhoz képest, és mindegyik nagyrészt kőzetből és fémből épül fel. De ezen belül mekkora különbségek vannak? A Merkur, a legbelső bolygó, gyakorlatilag egy kopár, kráterekkel borított fémgolyó, ami a méreténél jóval sűrűbb, mert aránytalanul nagy vasmagja van. A Vénusz a Földdel szinte egyméretű, de a felszínén 450 Celsius fok van, a légköre széndioxidból áll, és kénsav felhők borítják. Egy szóval nem az a tipikus nyaralóhely. A Mars meg pont a másik véglet. Vékony légkör, fagyos sivatag, de van rajta jégbe fagyott víz, és a múltban valószínűleg folyók szabdalták a felszínét. Egy dolgot azért ne felejtsünk el. A Merkurnak és a Vénusznak nincs holdja. Egy se. A Földnek van egy, amit úgy hívunk, hogy a hold, ilyen egyszerűen. A Marsnak pedig 2, a Phobos és a Deimos. Tehát a 4 belső bolygónak összesen 3 holdja van. Na ezt jegyezd meg, mert amikor a külső bolygókhoz érünk, teljesen más lesz a helyzet. Miért ilyen kicsik a belső bolygók? A válasz a naprendszer korai történetében rejlik. A naphoz közel a hőmérséklet túl magas volt ahhoz, hogy a könnyű gázok, a hidrogén és a hélium porszemeknél nagyobb testekre letapadjanak. Csak a nehezebb elemek, a kőzetek és fémek tudtak szilárd formában megmaradni és összetapadni. Így a belső bolygók eleve kevesebb nyersanyagból építkeztek, és nem tudtak magukhoz vonzani vastag gáztakarókat sem. Ehhez egyszerűen túl kicsik és túl melegek voltak. Gázóriások birodalma, a külső rendszer kolosszusai. Most képzeld el, hogy kilépsz a Mars pályáján túlra. Egy ideig semmi, erről majd mindjárt beszélünk, aztán egyszer csak megjelenik valami, ami minden eddigi bolygót nevetségessé tesz. A Jupiter. Átmérője majdnem 143 000 kilométer, a Földé 12.756. Ez azt jelenti, hogy a Jupiter belsejébe több mint 1300 földnyi gömb belefér. Ha a Föld egy szőlőszem, a Jupiter egy nagy görögdinnye. A Jupiter után jön a Szaturnusz, aztán az Uránusz, végül a Neptunusz. Mind a 4 óriás bolygó, de nem egyformán. A Jupiter és a Szaturnusz gázóriások. Főként hidrogénből és héliumból állnak, folyékony fémes hidrogénóceánokkal a belsejükben. Az Uránusz és a Neptunusz viszont inkább jégóriások. Víz, ammónia és metán jegei alkotják az anyaguk nagy részét. Miért ennyivel nagyobbak a belső bolygóknál? A naptól távol sokkal hidegebb volt a korai naprendszerben, és a jég is szilárd formában maradt, nem csak a kőzet. Ez azt jelentette, hogy sokkal több alapanyag állt rendelkezésre a bolygóépítéshez. A keletkező protobolygók hamar elértek egy kritikus tömeget, aminél a gravitációjuk már a környező hidrogént és héliumot is magukhoz tudta ragadni. Ettől kezdve lavina indult. Minél nagyobbra nőtt egy égitest, annál több anyagot vonzott be, és annál gyorsabban gyarapodott. Így lettek ezek a világ kolosszusok, amik ma uralják a külső rendszert. A Szaturnusz gyűrűi megérdemelnek egy külön szót. A képeken úgy néznek ki, mint egyetlen sima korong, de a helyzet az, hogy ezernyi vékony gyűrűből állnak, amik jég és kőzet darabkákból épülnek fel. A porszemcse méretűtől a ház méretűig. A Voyager 1 űrszonda felvételei mutatták meg először részletesen ezt a hihetetlen struktúrát. Az ammóniagáz és egyéb vegyületek adják a narancssárgás, kékes árnyalatokat, amiket a fotókon látunk. Holdak, gyűrűk és egy lefokozott bolygó. Na, most jön az ígért meglepetés. Emlékszel, hogy a 4 belső bolygónak összesen 3 holdja van? A külső bolygóknál teljesen más a helyzet. 2025 márciusában a Nemzetközi Csillagászati Unió adatai alapján a Szaturnusznak immár 146 ismert holdja van. Nem elírás, 146. A Jupiternek pedig 95. Ezeknek a döntő többsége apró, szabálytalan alakú szikla, amit a bolygó gravitációja fogott be. Nem együtt keletkezett a bolygóval. De van köztük néhány igazi sztár is. A Jupiter 4 nagy holdja, az Io, az Európa, a Ganymédész és a Kallisztó már Galilei távcsövében is látszott 1610-ben. A Ganymédész még a Merkurnál is nagyobb. Az Európa felszíne alatt vastag jégpáncél borít egy óceánt, amiben az élet lehetősége sem kizárt.
A Saturnus Titán nevű holdja az egyetlen a naprendszerben, a Földön kívül, ahol folyadék tavakat találunk a felszínen. Igaz, ott nem vízből, hanem metánból és etánból állnak. És akkor beszéljünk a Plutóról. 76 évig volt a naprendszer 9. bolygója, 1930-tól, amikor Clyde Tombaugh felfedezte, egészen 2006-ig. Aztán jött a Nemzetközi Csillagászati Unió híres hírhedt határozata, ami új definíciót alkotott a bolygó fogalmára. 3 feltételt kellett teljesíteni. Keringjen a nap körül, legyen elég nagy, hogy a saját gravitációja gömbszerűvé formálja, és, ez a kritikus pont, legyen gravitációsan domináns a pályája környezetében. Vagyis takarítsa ki a maga kozmikus szomszédságát. A Plutó az első 2 teljesíti, de a harmadikat nem. Ott kering a Kuiperövben, rengeteg másik jeges testtel osztozva a térségen. Így lett törpebolygó. Az amerikai űrügynökség New Horizons szondája 2015-ben elrepült mellette. És amit talált, az lenyűgöző volt. 3000 méteres jéghegyek, nitrogéngleccserek és egy szív alakú, nitrogénjéggel borított síkság. A Plutó nem lett kevésbé érdekes attól, hogy lefokozták, inkább az irattartón kellett megváltozzon. A szemét, ami maradt. Kisbolygók, üstökösök, meteorok. A Mars és a Jupiter pályája között van egy hatalmas térség, amit kisbolygó övnek hívunk. Az enciklopédia szerint itt a bolygópályák távolságának szabályossága alapján kellene lennie egy bolygónak, de nincs. Ehelyett milliónyi sziklás törmelékdarab kering ott, a legnagyobb közülük a Ceres, ami körülbelül 1000 km átmérőjű, és ma már szintén törpebolygónak számít. A legtöbb aszteroida viszont parányi, néhány kilométeres vagy annál is kisebb szikladarab. Miért nem lett bolygó ebből a sok szikladarabból? Mert a Jupiter gravitációja nem hagyta. A Jupiter vonzóereje állandóan kavarja és perturbálja a kisbolygóövet, megakadályozva, hogy az ott keringő testek valaha egyetlen nagy bolygóvá álljanak össze. Tulajdonképpen a Jupiter az oka annak is, hogy a Mars olyan kicsi. A modern modellek szerint a Jupiter korai vándorlása kiszívta az építőanyagot a Mars környezetéből. Aztán ott vannak az üstökösök. Kőzetből, porból és különféle jegekből álló égitestek, amik a naprendszer leghidegebb régióiból érkeznek. Amikor a nap közelébe jutnak, a jegek elpárolognak, és a felszabaduló gáz meg por hatalmas, ragyogó csóvát alkot, ami mindig a naptól elfelé mutat a napszél hatására. Az üstökösök 2 fő tárházból érkeznek. A rövid periódusúak, mint a Halley üstökös, a Kuiperövből jönnek, ami a Neptunusz pályáján túl nagyjából 30-tól 50 csillagászati egység távolságban terül el. A hosszú periódusú üstökösök viszont az Oort felhőből érkeznek, egy hipotetikus, gömbhéj alakú régió, ami akár 100 000 csillagászati egységre is kinyúlhat a naptól. Egyetlen teleszkóp sem látta még közvetlenül az Oort felhőt, de a belőle érkező üstökösök mozgása egyértelműen jelzi a létezését. Amikor kisebb kozmikus törmelék lép be a Föld légkörébe, az a súrlódástól felizzik. Ezt látjuk hullócsillagként. Ezek a meteorok. Ha nem ég el teljesen, és a darabja a Földet éri, meteorit lesz belőle. A múltban óriási meteoritok is becsapódtak. Az arizonai Canyon Diablo kráter, ami 180 méter mély és 1 km 200 méter széles, nagyjából 50 000 évvel ezelőtt keletkezett egy ilyen találkozásból. Bolygónkra egyébként ma is minden évben becslések szerint 10 millió tonna meteoranyag hullik. Döntő többsége persze mikroszkópikus por. Hogyan született a naprendszer? Most jön a nagy kérdés. Honnan jött mindez? Hogyan lett a semmiből, na jó, nem a semmiből, hanem egy hatalmas, szétszórt gáz- és porfelhőből ez a bonyolult, működő rendszer? 8 bolygóval, holdak százaival és üstökösök milliárdjaival. Nagyjából 4,6 milliárd évvel ezelőtt a galaxisunk csillagközi anyagának egy sűrűbb régiója, egy úgynevezett molekuláris felhő gravitációsan összeroskadt. Talán egy közeli szupernóva lökés hulláma lökte meg, talán magától indult el, nem tudjuk pontosan. De az biztos, hogy a felhő zsugorodni kezdett, és ahogy zsugorodott, elkezdett forogni. Mint egy műkorcsolyázó, aki behúzza a karjait, a megmaradó forgási impulzus miatt egyre gyorsabban pörgött. Az anyag nagy része a központi csomóba tömörült,
ami egyre sűrűbb és egyre forróbb lett. Amikor a belső hőmérséklet elérte a mintegy 10 millió fokot, beindultak a magfúziós reakciók. A hidrogén héliummá alakult, és megszületett a nap. Közben a megmaradt anyag a nap körül egy lapos, forgó korongba rendeződött, ez a protoplanetáris korong. Ebben a korongban indult el az a folyamat, amit akkréciónak hívunk. A porszemcsék összetapadtak, majd egyre nagyobb darabokká álltak össze. A nagyobb rögök gravitációja további anyagot vonzott, és ez egy önerősítő folyamat lett. Minél nagyobbra nőtt egy égitest, annál több anyagot vonzott, és annál gyorsabban növekedett. A belső, forró övezetben csak kőzet és fém maradt szilárd. Ezekből lettek a kis, sűrű belső bolygók. A külső, hideg övezetben a jég is megmaradt, sokkal több alapanyagot biztosítva. Így nőttek meg az óriás bolygók. De a helyzet az, hogy a modern tudomány ennél jóval bonyolultabb képet fest. Az úgynevezett Grand Tech modell szerint a Jupiter nem mindig ott keringett, ahol ma. A kialakulása után elkezdett befelé vándorolni a nap irányába, egészen a Mars mai pályájának környékéig jutott. Csak azért állt meg és fordult vissza, mert a Szaturnusz is kialakult, és kettejük gravitációs rezonanciája megfordította az irányt. Ez a nagy fordulómanőver magyarázza, miért ilyen kicsi a Mars. Mire kialakulhatott volna, a Jupiter már elvitte előle az építőanyagot. Később pedig a nizzai modell szerint az óriásbolygók pályája ismét destabilizálódott, és egy kozmikus biliárdpartiban nyerték el mai pozícióikat, közben szétszórva a Kuiperövet és az Oort felhőt az általunk ismert formába. Ugye milyen más ez, mint az a szép rendes kép, hogy minden bolygó szépen a helyén alakult ki? A valóság kaotikusabb, vadabb és sokkal izgalmasabb volt annál. Egyedül vagyunk? Az enciklopédia még csak óvatosan sejtette, hogy más naprendszerek is létezhetnek. Megemlítette a Barnard csillagot, az Epsilon Eridanit és az infravörös csillagászati műhold felfedezését, amely a Vega csillag körül anyagkorongot talált. Akkoriban ezek izgalmas, de bizonytalan jelek voltak. Ma teljesen más a helyzet. 2025. szeptemberére az amerikai űrügynökség hivatalosan megerősítette a 6000. exobolygó létezését, és több mint 8000 további jelölt vár megerősítésre. 6000-nél is több másik világ, amit biztosan ismerünk. Az első exobolygót egy napszerű csillag körül 1995-ben fedezték fel, és azóta a felfedezések üteme exponenciálisan nőtt. A James Webb űrteleszkóp valóságos forradalmat hozott ezen a területen. Már több mint 100 exobolygó légkörét vizsgálta meg részletesen. Széndioxidot, kéndioxidot, metánt, vizet talált, molekulák egész palettáját. 2025-ben különösen nagy visszhangot keltett a K2-18b nevű bolygó vizsgálata, amelynek légkörében egy cambridge-i kutatócsoport a dimetilszulfid nyomaira bukkant. Ez egy olyan molekula, amit a Földön szinte kizárólag élő szervezetek állítanak elő. A tudósok óvatosak, a jel halvány és a vita heves, de maga a tény, hogy ilyen kérdéseket egyáltalán fel tudunk tenni, elképesztő. A James Webb űrteleszkóp más meglepetésekkel is szolgált. A TOI 561b nevű szuperföldbolygó, ami annyira közel kering a csillagához, hogy a felszíne olvadt magmaóceán, vastag légkörrel rendelkezik, ami minden korábbi elmélet szerint lehetetlen lett volna ilyen közelségben. Sőt, felfedeztek egy citrom alakú bolygót is, ami egy neutroncsillag körül kering, és a légköre héliumból és szénből áll. Semmi víz, semmi metán, semmi, ami normálisnak lenne mondható. A belsejében a nyomás alatt a szén talán gyémánttá kristályosodik. Na és gondolj bele! Mindez abból indult ki, hogy az infravörös csillagászati műhold 1983-ban anyagkorongot talált a Vega csillag körül. És ebből az enciklopédia óvatosan annyit következtetett, hogy ilyen rendszerek valóban gyakoriak a kozmoszban. 40 év, és a halvány sejtésből bizonyosság lett. A tejútrendszerben becslések szerint legalább 100 milliárd bolygó kering. Lehet köztük olyan, ahol most valaki felfelé néz az égre, és azon tűnődik, vajon egyedül van-e? Szóval ennyi volt a mai anyag, és remélem, most már kicsit más szemmel nézed az eget este. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, de ami igazán sokat segít, az a komment.
Írd le, mi lepett meg a legjobban. Szerinted lesz valaha bizonyítékunk arra, hogy nem vagyunk egyedül? A feliratkozással és a harangikonnal nem maradsz le a következő részekről sem. Ha pedig csatornatagként, szuperköszönettel vagy a Ko-fion keresztül támogatnád a munkám, az hatalmas segítség. Így tudom biztosítani, hogy minden héten jöjjön új anyag. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit.